szálfatermetű férfi botjára támaszkodva kissé bizonytalan léptekkel közelítette meg a folyócska partját. Belenézett a természet tükrébe, és elborzadva szemlélte a homlokán égtelenkedő mély sebet. Napokkal ezelőtt rablók próbáltak néhány állatot ellopni a közösség csordájából. Taran hatalmas testi erejével szembeszállt a támadókkal. 2 is legyűrt már közülük, amikor egy fokos csapás a homlokon találta. Mielőtt elveszítette volna az eszméletét, még torkon ragadott egy rablót, és addig szorította, amíg a vérveszteségtől el nem vesztette az eszméletét. Tarant a sajátjai betámogatták egy a többiektől távolabb lévő kunyhóba, ahol egy ráncos bőrű, fogatlan öregasszony gondjaira bízták, aki hümmögött és ingatta a fejét. Látva Tarant fejsebét, egy meddő kecskét nem adott volna érte, hogy a férfi megéli a holnapot. Térült, fordult, és a kunyhó sarkából előkeresett egy zacskót. Markába öntötte a tartalmát, morzsolgatta, majd egy edénykében kecsketejjel összekeverve egy masszát készített. Rákente a pásztor fejsebére, mormolt néhány varázsigét csak úgy maga elé. A matróna visszabújt a prémek közé. Bevackolta magát, és időnként rápillantott a hatalmas testre, amely rándult egyet. Bizonyosan meghal reggelre, gondolta, és az égiek akaratára bízva a sebesültet elszenderedett. És az égiek kegyesek voltak Taranhoz, hiszen ezred évek múlva korunk tudós varázslói hihetetlen dolgokat derítettek ki róla, többek között azt is, hogy túlélte a brutális támadást. Ma már széles víztükör borítja annak az alig látható kis halomnak a helyét, ahol főhősünk, a szálfatermetű Jamnaja pásztor harcos Taran sírjára rátaláltak a régészek a Szőkezukban. Nevét egyébként óriási termete után kapta, amely oroszul faltörőkost jelent. Egy teljesen váratlan eredmény volt számunkra, és ez a temetkezés egyébként augusztus 20-án került kibontásra, úgyhogy ez egy nevezetes augusztus 20-a volt nekünk abban az évben. Ebben a sírban egy nagyon magas, robusztus, erős, izmos testfelépítésű férfi nyugodott, aki nem csak a testfelépítése miatt, hanem egy hatalmas fejsebe miatt is felkeltette a mi érdeklődésünket. És tulajdonképpen ennek a sírnak az előkerülése óta folyamatosan érdekelt minket az, hogy ki is lehetett ez a Vidi-Zugi óriás. Az eddig feltárt kurgánok mélyén döntő többségében nagytermetű, robusztus testalkatú férfiak csontjaira bukkantak a régészek, akik még halóporaikban is erőt sugároznak. Az antropológus kollégák azt tapasztalták, hogy ez a népesség a fizikai jegyeik alapján, a koponyájuk alapján, a becsülhető testmagasságuk alapján egy jóval magasabb, robusztusabb népesség lehetett, az itt élőket ismerve, amelyek a késő részkorhoz kapcsolódó úgynevezett bádeni közösségek, Báden kultúrának a közösségei voltak. Az ő testméretük az például ilyen 160 és 165 centiméter között váltakozott, és ezekből a kurgánokban megtalált halottaknak különösen a felnőtt férfiaknak a becsült testmagassága az 170 cm fölött volt, elérte egyes esetekben a 180 cm-t, akár még ennél magasabbak is voltak. Gondoljunk bele, hogy milyen testi fölény lehetett már csupán a magasság alapján egy 160-165 cm, és e fölé magasodó 15 cm-rel magasabb egyénnek a találkozása, és sokkal robusztusabbak voltak.
Talán félelmet keltő közösség is lehettek. Egy kutatótársunk, a korszak Arnold Schwarzeneggereinek nevezte őket, tehát úgy kell elképzelni, ha nem is mint egy terminátor, de nyilván a testi fölény az ott van. Kinézetileg, robusztucitásilag, termetileg ők nagyon eltértek a korábbi itteni népességtől, ami egyébként az itteni leletanyagon is nagyon szépen látszódott, hogy az itteni egyik sírban lévő nagy termetű férfi toronymagasan sokkal nagyobb volt, sokkal robusztusabb volt, mint a helyiek. Ez egyébként amellett, hogy a genetikai hátteréből adódott, amellett valószínűleg az elfogyasztott tápláléknak is köszönhető, rengeteg állati fehérjét, tejet, húst ehettek, ami hát ugye hozzásegítette őket ahhoz, hogy nagyobb termetűek legyenek. A méretes csontok, a túlélt fejseb sok-sok kérdést vetettek fel a régészek körében, amelyekre viszont már a hagyományos régészeti eszközök, módszerek nem tudtak választ adni. Az éppen most elinduló bioarcheológiai kutatások viszont lehet, hogy sokkal jobban meg tudják világítani ennek az őskori közösségnek, illetve ennek a rézkori pásztorembernek a mindennapi életét, és ezért tulajdonképpen egy teljes munkacsoport, egy teljes kutatóközösség fogott össze, hogy ezt a számtalan vizsgálatot, számtalan laborvizsgálatot, számtalan mintavételezést elvégezzük, és valahogy közelebb kerüljünk Taran mindennapjaihoz, és azt kell, hogy mondjuk, hogy ezek az új kutatási eredmények tényleg olyan fantasztikus eredményeket hoztak, amelyek sokkal jobban megvilágítják itt ennek a rézkori közösségnek a mindennapjait. Az embertani antropológiai vizsgálatok bizonyították, hogy hősünk túlélte ezt a hatalmas traumát. Továbbá az is igazolódott, hogy csontjai még nem mutattak jeleket az intenzív lóhasználatra, lovaglásra. Ennek a férfinek a homlokán volt egy traumanyom, volt egy olyan erőszakos behatásnyoma, amit ez a férfi túlélt, és ez akár több hónappal vagy több évvel is túlélhette ezt a sérülést. Egy elég komoly sérülésről volt szó, ahol gyakorlatilag átszakadt a koponyafala. Tehát ezt valószínűleg elég jól tudták kezelni akkor, tehát ugyanis nagy gyulladás nyomokat nem láttunk ezen a koponyán. Az a lovas nomád népességekre jellemző rengeteg lovaglás, ami valóban csontani tüneteket nagyon gyakran okoz, ez jóval későbbi időpontban jelenik meg. A jamnaja kultúra esetében egy nemzetközi kutatócsoport kimutatta azt, hogy elképzelhető, hogy ez a kultúra már esetleg használta a lovakat. Vannak olyan izomeredési tapadási helyek, amelyek kifejezetten erősek jó néhány egyénnél, ugyanakkor ezt számosan vitatják is. Tehát a medencecsont, a combcsont egyes elváltozásai utalnak arra, hogy ezek az egyének lovagolhattak. Ebben az esetben nem találtunk olyan egyértelmű nyomot, ami ezt bizonyíthatóvá tenni. Taran koponyája egyéb beszédes nyomokat is megőrzött, több foga ugyanis jelentős sérülést szenvedett, valószínűleg a fejére mért erős ütések miatt. Bal alsó szemfog koronája az teljesen letört valamilyen mechanikai hatásra, illetve az egyik bal alsó metszőfogának a gyökere keresztben kettétört, a jobb alsó metszőfog pedig kimozdulhatott. Tehát ezek ilyen mechanikus trauma következményeképpen jöttek létre, valószínűleg erőszakos behatás eredményeként. Úgy tűnik, Taran sok mindent túlélt, és bár nem bizonyított, de elképzelhető, hogy egy parányi, láthatatlan ellenség gyűrte le a jamnaja óriást. Volt egy középfülgyulladása, krónikus, ami átterjedt a csontra is, és az úgynevezett csecsnyúlványban ilyen gennyes léziók alakultak ki. Ezt úgy nevezik, hogy gyöngytumor, tehát ez egy krónikus folyamat, és egyértelműen egy középfülgyulladásra utal, valószínűleg a füle folyt, és ez spontán nagyon ritkán gyógyul, és nagyon sok egyéb környező szövetekben gyulladásokat hozhat létre, tehát szövődményeket hozhat létre. Az sem kizárt, hogy ebben halhatott meg az egyén. A régész az ásatások során előkerült leletekről, temetkezési formákról, sírmellékletekből már nagyjából be tudja azonosítani az éppen feltárt lelőhely korát, az ott élt népeket. Ám azoknál a síroknál, ahol alig-alig kerül elő beazonosítható sírmelléklet,
ott több társtudomány közreműködőire van szükség, hogy megbízható adatokat tudjanak rögzíteni. Hogy Taranról még többet megtudjunk, a következő vizsgálatok helyszíne már a Debreceni Atommag Kutatóintézet volt, ahol Európa egyik legkorszerűbb gyorsítója működik, az atomkin lelke, a Tandetron. A Tandetron gyorsító egy olyan nagy berendezés, ami gyorsított ionyalábokat állít elő, esetünkben protonokat, és ezek a protonok érik el a céltárgyat, aminek anyagával, az atomokkal kölcsönhatásba lépnek, és ezen kölcsönhatás eredményeként karakterisztikus, vagyis az adott elemre jellemző egyedi röntgensugárzás jön létre, amit mi detektálni tudunk, és ez alapján meg tudjuk mondani, hogy milyen elemek találhatók az anyagban, és ezeknek milyen koncentrációjuk van. Ezt PIXE technikának nevezzük, ami egy részecske-indukált röntgenemissziós analízis. Magyarországon egyedinek számít ez a gyorsítóberendezés, és ezt nem csak régészeti szempontból, de különböző ipari eljárások során, kísérletek, saját kísérletei során is használjuk. Fémtárgyakat is, de akár szerves mintákat is, csontokat tudunk vizsgálni, geológiai mintákat, mindenféle kulturális és természeti örökségünkhöz tartozó tárgyat vizsgálunk. Taran csontjait alapos vizsgálatoknak vetették alá az Atomkiban, és a régészek izgatottan várták a választ arra a nagyon alapvető kérdésre, hogy Taran valóban a rézkorban élte. Ezt a radiokarbonos kormeghatározás, a C14-es szénizotópos vizsgálat egyértelműen igazolta, azaz hősünk valóban megközelítően 5000 évvel ezelőtt élt. A C14 vizsgálatnak a lényege az, hogy a kozmikus sugárzás hatására a légkör felső rétegeiben kialakul ez a 14-es szénizotóp, amely aztán az élőlények a szénkörforgás hatására felveszik. Mindez egészen addig tart, amíg egy élőlény életben van, miután elpusztul, ez a szénfelvétel megszűnik, és elkezd csökkenni a C14-nek az értéke a szervezetben. És hát radiokarbonos kormeghatározás módszernek ez az alapja, hogy egy tömegspektrometriás módszerrel meg tudjuk mondani azt, hogy a lelet kora az mikor is, illetve pontosan azt, hogy mikor pusztult el. Mi itt a laborban ennek a projektnek a kapcsán mi csontokat vizsgáltunk. Amikor egy-egy csontlelet bekerül a laborba, van egy elsődleges szemrevételezés, hogy van-e benne vizsgálatra elegendő kollagén. Ha igen, utána egy alapos tisztítás következik, majd frakciókra törik a mintát, és ezután egy kémiai előkezelés kezdődik. Ilyenkor több oldószer vagy oldat segítségével egy savas, lugos savas kezelésen megy keresztül a minta, aminek a végén egy ilyen, a kollagént gyakorlatilag egy ilyen vattaszerű anyagként lehet elképzelni, amit utána már abból tudunk gázt kinyerni, azt tudjuk tisztítani, és a gyorsító tömegspektrométer azt tudja mérni. A mintákat, mint említettem, ugye a két egyénnek a csontjaiból nyertük ki, azokat vizsgáltuk meg, annak is konkrétan a kollagénjét nyertük ki, ugyanis ez ad a legbiztosabb eredményeket számunkra. A vizsgálatok útján pedig arra következtetésre jutottunk, hogy a régészeti megfigyelésekkel összhangban vannak a vizsgálatok. Mind a két egyént azt a késő rézkor idejére lehet keltezni. A Taran az egyik egyén, ő egy picivel idősebb, olyan 4300 éves egyén, illetve a másik Vidizugi egyén pedig 4200 év körüli. Taran fogainak stronciumizotópos vizsgálata során kiderült, hogy hősünk már ezen a földrajzi területen láthatta meg a napvilágot. A stroncium az egy nyomelem, amely előfordul a kőzetekben, a talajban, talajvízben, az állatokban és a növényekben is. A stroncium a természetben 4 izotópja ismert, amelyek az atommagban lévő neutronok számában, vagyis a tömegszámukban különböznek egymástól. Ezek rendre a 84-es, 86-os, 87-es és 88-as izotópok. Információt a földrajzi eredetről a 87-86-os izotóparány hordoz a számunkra. Különböző kőzetek esetén ez az izotóparány változik,
tehát új lenyomatszerű struktúrát mutat. A stroncium ugye a kőzetek fizikai, kémiai és biológiai málása folyamatán keresztül jut a talajba. Innen a talajoldaton keresztül a biológiai oldható frakciót a növények felveszik, és bekerül a biológiai körforgásba. Mivel a stroncium a kálciumhoz hasonló kémiai tulajdonságokkal rendelkezik, ezért beépül a vászszövetekbe, a csontba és a fogakba, és ez a stroncium izotóp összetétel itt megőrződik. A gyerekkorban előtörő maradandó fogak izotóp összetétele megőrződik, míg a csontszövet az egy állandó átalakulásban, újraképződésben van. Így, hogyha az egyénünk az csak helyben fogyasztott ételt és italt táplálkozott az élete folyamán, akkor a fogak izotóp összetétele a gyerekkori táplálkozást és lokalitást tükrözi, míg a csont izotóp összetétele a felnőttkori táplálkozást és lokalitást fogja számunkra tükrözni. A születési hely meghatározásához azonban nem elég csak az egyén fogait, csontjait górcső alá venni. A megbízható adatok kinyeréséhez többféle háttérvizsgálatot is el kell végezni. Jelen tanulmánya háttérmintaként tanulmányoztunk talajmintákat, növénymintát, kagyló, csigamintákat, valamint egy kisgyermek fogzománcot is, és ezeknek az izotóparánya megegyezett Taránnak, az 5000 éves vándornak az M1, M2 és M3-as fogmintáiból vett stroncium izotóp arányával. Tehát azt mondhatjuk el a vizsgálati eredményekből, hogy Tarán vagy ezen a helyen született, vagy pedig olyan területről származik, amely hasonló stroncium izotóp aránnyal rendelkezik. Maga a fogkő is nagyon sok információt őrzött meg az elmúlt évezredek során Taran és népe táplálkozási szokásairól. A most elvégzett vizsgálatok a növényi eredetű táplálékokra vonatkoztak. A fogkő az az étel, az ételek és a különböző táplálékok maradványainak a szájüregben élő baktériumokkal és nyállal elkevert ásványosodott plakja. Ebben ezt a fogzománcról eltávolítjuk, és egy rövid kémiai roncsolással feltárjuk belőle a növényi és egyéb mikromaradványokat. A mikromaradványok egy része beazonosítható fénymikroszkóp alatt, más része nem. A mikromaradványok más része viszont szűkebb növényi csoportra beazonosítható tud lenni, ilyenek például a fitolitok vagy a keményítő szemcsék. A fitolit az a növények bőrszövetében és egyéb más szerveiben keletkező elkovásodott növényi sejtek. Tehát tulajdonképpen, mint ha gipszből öntenénk ki valamit, így a növény kovából önti ki azt a sejtet saját életében, és ha ez a forma őrzi a növényi sejt alakját, akkor így visszaazonosítható belőle az az adott növénycsoport vagy faj, amelyből ez a szemcse előkerült. A gabona növényeknek a virágzatában számos fitolit alakot találhatunk, és ezek egy része fajra visszaazonosítható. Az eddigi eredmények alapján a fitolit ritka maradvány volt ebben a fogkőben, ami azt jelenti, hogy nagyon korszerűen választották el azokat a kis pejva levélkéket, ami a gabona szemet borítja, mert ezekből szoktak a fitolitok igazából a fogkőbe kerülni. Az eddigi eredmények alapján a keményítő szemcsék alakja, mérete és a keményítő, különböző víztartalmú keményítő rétegeknek a pozíciója adott arról információt, hogy a triticei alcsaládba tartozó gabonákat fogyasztották. Ez azt jelenti, hogy búzaféle gabonákat ettek, és rengeteg olyan degradált keményítő került elő, ami ugyan fajra nem azonosítható, de az látszik, hogy búzaféle gabonáról van szó. A keményítő szemcsék másik csoportja pedig fajra beazonosítható volt, egyértelműen árpa, tehát hordeum került elő a fogkőből. Ezen kívül még egyéb más nagyon apró keményítő szemcsék is akadtak benne. Tulajdonképpen a referenciaanyagunk alapján leginkább a tölgymak, vagy egyéb más mak termésű növénynek a maradványait találhattuk meg.
A stabilizotópos vizsgálatok számtalan kérdésre adtak választ, a további fontos információkat pedig már az archeogenetikai vizsgálatok szolgáltatták Taran DNS mintája alapján. Taranból is kaptunk egy DNS mintát ide az Archeogenetikai Intézetbe, ami egy sziklacsont volt. Ez a sziklacsont, ez a fül körüli, tehát a hallójárat, fül mögötti hallójárat körüli csontról van szó. Azt találták egy pár éve kutatótársaim, hogy a DNS ebben őrződik meg a legjobban. Ez egy nagyon kompakt, nagyon kemény csontállomány, és hát ebből nyertük ki mi is az ő DNS-ét, tehát az ő teljes genomi állományát, tehát nem csupán az anyai és az apai vonalat vizsgáltuk, hanem az autoszómáknak, a testi kromoszómáknak az összességét. És ez alapján meg lehetett állapítani Taranról, hogy ő is egy jamnaja leszármazott, ráadásul az ő genetikai állományában még nincsen benne a helyiekkel történő keveredés. Tehát vagy ő érkezett ide a Kárpát-medencébe ezekről a keleti jamnaja területekről, vagy az ő felmenői, akik idejöttek, egymással házasodtak, és nem keveredtek még itt az európaiakkal. És hát emellett ugye megállapítottuk, hogy férfi volt, genetikai értelemben is, és emellett kollégáim a pigmentációra, tehát a szem, haj és bőrszínre utaló jegyeket is vizsgáltak az ő genomjában. Alapvetően, amikor megközelítünk egy mintát, akkor kétféle lehetőségünk van. Vagy egy adott elegyben, tehát kinyerjük a DNS-t, és abban mindent megpróbálunk leolvasni, tehát a teljes genomot szekvenáljuk, vagy kifogunk részeket, olyan részeket, amik minket érdekelnek. Na most, mivel Tarannak a DNS mintája nem volt annyira jó megtartású, ezért kifogtunk 1,2 millió pozíciót, részt az ő genomjából egyszerre, és azokat úgy együtt kihúzva szaporítottuk föl, és fejtettük meg, hogy ott mi van a genomban. És hát ez nagyon jól működött arra, hogy megmondjuk, hogy ő neki egy ilyen jamnaja eredete bizonyítható, azonban a szem, hajszín, bőrszínre azért leszűkíti, annak meghatározására leszűkíti a lehetőségeket, mégis azért sikerült azt megállapítani, hogy alapvetően neki sötétebb hajszíne volt, a szeme is valószínűleg barna volt, sötétebb, és valószínűleg a bőre is inkább egy sötétebb, tehát hogy nem egy vakítóan fehér bőrtípus volt az övé. Taran csontjai, koponyája, fogazata, mint láthattuk, számtalan vizsgálaton esett át, sok mindent megtudtunk róla. Mindezen információk alapján már lehetőség volt arra, hogy Gábor Emese arcrekonstruktőr tudományos módszerek alkalmazásával megalkossa történetünk hősének gipszfejszobrát, majd a genetikai vizsgálatok eredményeinek alapján elénk varázsolja Taran élethűmását. Mérőpontokat helyezek fel a koponya a különböző meghatározott részeire. Én 50 mérőpontot használtam ennél a koponyánál, és ezeket a mérőpontokat megjelölve hozzárendelek egy lágyrész vastagságot. Ez 10 mm-ben van megadva, és változik attól függően, hogy milyen típusú az ember, tehát európai, ázsiai, ezeknek a vegyes keverékek különböző, nagyon sokféle lehet, illetve milyen korú. Taran, az óriás termetű jamnaja pásztor a biorégészeti tudományos vizsgálatok eredményeinek köszönhetően 2025. június 12-e óta teljes életnagyságában köszönti a Hajdúsági Múzeum látogatóit abban a szőke és vidizugi környezetben, ahol mintegy 5000 évvel ezelőtt élte mindennapjait. 2022-ben tártuk fel Tarannak a sírját, és gyakorlatilag 3 éves hosszú kutatómunka eredményeként jött létre maga ez a kiállítás.
Magának a régésznek a munkája az nem zárul le a terepi munkáknál, nem zárul le az ásatásoknál. Gyakorlatilag mondhatjuk azt, hogy a terepi munka az a régész munkájának csak az 50%-át jelenti, és gyakorlatilag utána jön még a feldolgozás, a tudományos publikációra való előkészítés, illetve van még egy nagyon fontos szelete a régész munkájának, mégpedig a régészeti eredmények, legújabb régészeti eredmények megmutatása, megismertetése a nagy közönséggel. Gyakorlatilag ez a kiállítás elsősorban ezt a célt szolgálja, hogy az általunk feltárt régészeti leleteket eljutassuk valamilyen úton, módon a helyi közösséghez is, hogy megismerjék ennek a hajdúböszörmény határának a régészeti értékeit, megismerjék ennek a határnak a kulturális kincseit, amelyekre büszkék tudjanak lenni, amelyek a helyi identitás tudat alakulásában, formálásában is részt tudnak venni.